Nem, még nem. Sziasztok! Ez itt a Menjünk Tovább, és most indulunk az őrségbe. Bizony. Sziasztok! Útközben Nem kell mindig beköszönni. Jó! Majd levágom. Akkor majd levág. Útközben megálltunk Ponyódon. Ettünk nagyon finom töltött lángost, és most megyünk strandolni. Igen. És ez a pokrósz nem azért van rajtam, mert ilyen rohadtul mocskos módon hideg van, hanem azért, mert mi megvalósítjuk az utolsó szocialista családi nyaralást, és ezért egy ilyen NDK-s pokrócba megyek mindenhova. Mert bizonyos tanulmányok szerint a nők azok olyan párt választanak maguknak, amilyen az apukájuk. Én nem fedezek fel semmi a hasonlóságot. Megtettem a részemet, nem? Van még kérdés? A pocakon még van mit alakítani, de amúgy stimmel. Megmártóztunk a Balatonba. Jelentkezünk Kerkafalváról. Megérkeztünk a szállásra. Itt vagyunk Kerkafalváron, az Ady Endre utca valahányban. A ház az egy régi nagypolgári nyaraló lehetett valamikor. Találtunk többek között egy ezüstfejű sétapálcát, ami innentől kezdve kötelezően velem lesz. Van nagykája vagy kemence, és gyümölcstálas kép a falon, meg minden, ami kell, és hát gondoltuk, hogy körbe szaladunk gyorsan a házba. Úgyhogy megyünk. Merre mész? Ez ilyen nászutas lakosztály. Itt a nászutas lakosztály. Itt a nász. Ott az utas. Egy tökéletes Magyarország térkép még a háború előttről, vagy egy revizionista térkép. Attól függ, honnan nézzük. Attól függ, honnan nézzük. És megyünk tovább a másik nászutas lakosztályba, ami itt található. Picasso-t is megtaláljuk, most már nem csak Magyarországgal kapcsolatos anyagaik vannak. Egyre multikultúrpak leszünk, menjünk tovább a konyhába. Tűnik és szóismétlések halmozása. Mindig ismétled magad, nem? Majd kivágjuk. Jó. És a legfontosabbat meg A legfontosabb, hogy csörög a telefonom, ez azt jelenti, hogy kész a fagyóba a sör. Várjál! Ezt megmutatjuk, hogy itt a kis készletünk a hétvégére. Meg a kis vésztartalékunk a hétvégére. Megmutatnánk kintről a kis És akkor vityillónkat. Nézd ki. jó belesüt a lencsébe a nap, úgyhogy nem tudom, hogy mennyi fog látszani. És akkor ott egy ilyen kis csöpp kert van, így alig pár ezer négyzetméter. Ne pózoljál, szaros videó! A Fürge tanösvényen vagyunk, lassan megy le a nap, megnéztük egy Árpád-kori templomét, és megyünk haza. Sörözni. Viszont egyszerűbb, mint a külföldieké, higgadtabb, de betöltötte reprezentatív szerepét. A kastély földesúlyi székhely volt, birtokosának és családjának otthonaként gazdasági és birtokigazgatási központként, valamint a földesúlyi hatalom reprezentálójaként szolgált. És itt volt a kastély helyén volt a régi vár. Szóval itt vagyunk. Mondjad. Akkor mondjad. Te mondjad, te vagy a sztár. A Szécsi szigeten vagyunk, az
őrség régi központjában, és most megyünk és fürdünk a vízibivajokkal. Ha megtalálnánk a vízibivajokat, az mondjuk jó lenne. Egész eddig azt hittem, hogy Szécsi-sziget az ténylegesen egy sziget, de valójában ez egy település, és most itt állunk a Szécsi-sziget malmának tövében, ahova nem megyünk be, mert nincs nyitva. A vízibivajok pedig elbújtak előlünk, mert süt a nap és nagyon melegük van, hogy valahol az árnyékba vagy a vízbe tartózkodnak, és nem fogjuk őket megtalálni. Úgyhogy szerintem irány a fürdő. Átvertek minket. Az a helyzet, hogy mégis előbújtak a bivajok, úgyhogy sietünk, hogy meglássuk őket és megszeretgessük. Na, gyertek, nézzük! Nézzük, és ott vannak. Ott vannak a bivajok. Cuki bivajok! Végül is láttunk bivajokat, és hát itt van mögöttünk egy tábla, ami szerint olyan 6000 évvel ezelőtt háziasították a bivajt, és nagyjából akkor állíthatták ezt a táblát, mert olyan jó állapotban van, de szerencsére ugyanezt a szöveget neten is megtaláltuk. És ez arról szól, hogy a bivaj az rendkívül gyáva állat egészen addig, amíg nem agresszív, és akkor meg menekülni kell előle, úgyhogy egy darabig ő menekül előled, aztán te futsz előle, de az a baj, hogy sokkal gyorsabb, mint az ember. Valamit hozzáfűzöl? De, Ünnike, nem! Megfigyél úgy, hogy az előbb. Ünnike! Megint tovább táplálkozik. Egy ilyen kis malac. Ja. A Szentgyörgy Energiaparkhoz látogattunk el Lentibe. Ha ilyen halkan mondod, nem fog A hallatni. Szentgyörgy Energiaparkhoz látogattunk el Lentibe, ahol csodálatos csakra tisztításban vehettünk részt. Itt vagyunk a Lenti Termál és Élményfürdő és Energiapark nevű komplexumban, de mivel nem támogatták ezt a megjelenést, ezért több szót nem szeretnénk erről ejteni. Az Őriszentpéteri piacon vagyunk. Termelői piacon. Reggelit fogunk magunknak szerezni, és körülnézünk a portégák között. Gyertek velünk! Várj, ez a elindult. Na, most megy is, ráadásul forog. Szóval most van egy szexi zsebfelvételem, és ezen kívül itt például a hátunk mögött látható, hogy termelői mandalát lehet venni a termelői piacon. Abszolút Itt vannak a zöldségek, a szörpök, gyógynövények, mézek, minden. Megnéztük a hogyan ne termelői piacot. Nincs túl sok dolog, de az legalább nagyon drága, de az nagyon helyi és nagyon termelői, úgyhogy most megyünk a milyen mama? Valamilyen mama reggelizőjébe, hogy együnk is valamit, mert így jól laknánk, de a gatyánk elmenne. Szomorú vagyok és éhes. Ez itt a Bagolyodú
Magyarország méltatlanul elfeledett cseppkő barlangja. Na, szóval Az őrség központjában vagyunk. itt állunk az őrség központjában, mögöttünk egy ház, amelyik nincsen teljesen, totálisan felújítva és legalább össze is omlott. Nem tudok mit mondani. Volvo balra el. Itt találtunk végre egy házat, amit csak egy kis kerítés határol, és ezért így legalább kívülről meg lehet nézni, mert itt nagyon sok, nagyon szép ház van, amit leírtak a mindenféle tájékoztatókba, és bemenni sehova nem lehet. És Mindenhol magánterület van. És hát itt még egy műgólya is van, az nem tudom, látszik-e, majd teszek föl róla fényképet. Kerti törpehelyen. Kerti gólya, Meg kerti tóval. Mindenhol a szádba jön az erdő, az a jó. Urák óta gyaloglunk, folytána viszünk, nem tudjuk, hogy mennyi még, úgyhogy ha valaki megtalálja ezt a kamerát, akkor vágja össze a műsort és töltse fel. Reméljük, hogy azért kijutunk innen valahogy. Cserébe viszont nagyon szép részeket látunk az őrségből. Láttunk sok-sok régi, őshonos alma meg körtefajtát, és hát ezek főleg arra voltak jók, hogy speciálisan vagy nagyon hosszú ideig eltarthatók voltak, és akkor egy vagy akár két telet is kibírtak, vagy lehetett belőlük lekvárt pálinkát, bort csinálni, és akkor úgy tartósították őket. Igen, egészen indokolatlanul minden második fajtához oda volt írva mondjuk ilyen 30-40 fából, hogy pálinkára használták régen, ezt nem tudjuk miért ez. Hosszú túra után visszaérkeztünk Őriszentpéterre. Útközben még láttunk érdekes dolgokat, Tündike a háttérbe csuklik. Bizonyítéknak egy... meg ha mikrofonnál fogtam. Szóval bizonyítéknak itt a tábla. De már többször elhagytuk, és többször megérkeztünk a településre, reméljük, hogy ezúttal sikeres lesz a küldetésünk, és visszajutunk az autókhoz.
Eleméri templomot is megnéztük, és Magyar Szombatfán voltunk a Fazekas-házban, iszonyatosan érdekes volt. Aztán vérremenő röpi meccset játszottak a vatkanok és a mókusok, most pedig egy jól megérdemelt itallal megnézzük a naplementét. És ma már csak lazulunk, társasozunk, és majd meglátjuk, hogy mit hoz a holnap. Pá, szép álmokat. Elhagytuk a szállásunkat reggel Kerkafalván, és most itt vagyunk Szőcén, ahol a szőcei lápnak az ő legendáit és mindenféle élővilágát nézzük meg. Nagyon érdekes, van egy ilyen lápokháza nevezetű dolog a bejáratnál, és egészen rendes kis interaktív kiállítás van, hogy ezt érdemes volt végigpörgetni. Mindenféle érdekességek voltak ott. Lápok titokzatos világáról szeretnék kicsit beszélni nektek. Gyakorlatilag Lápi Special videót láthattok most. Mellettünk itt a Lápi csipkebogyó látható, gyakorlatilag ugyanolyan ízű és termésű, mint a normális, de hát Láp mellett vagyunk, ezért Lápi eredetinek mondják. Ez a népi hagyomány. Mellette, hogyha tovább haladunk jobbra, meg balra látható a Lápi tűlevelőeknek az ő családja. Lápi ezüstfenyő gyakorlatilag ugyanolyan, mint a normális, csak lábban terem. Köszönjük szépen a figyelmet! A Lápi tündikét hallottál. Ugyanolyan, mint a normál tündikét, csak láb. Csoport.